Kedves nézőink, folytatjuk a sportműsorunkat az Újpesti Televízióban. Vendégem Kapuvári Gábor, az UTE birkózó szakosztályának vezetője, edzője. Szervusz Gábor, köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívást. Tudom, hogy edzések vannak, készültök. Hát itt most vágtam egy grimaszt, de hát mire lehet készülni? Azt tudom, hogy a birkózók, mint olyanok, a társadalom nagyon bátor volt, és bevállalta az, az összes sportág közül elsőként, hogy ha törik, ha szakad, megrendezik a világbajnokságot, a felnőtt világbajnokságot. Igen. Ha most nagyon szkeptikus lennék, akkor azt mondanám, hogy hát még nem mondták le a rendezést. Igen. Hogy látod, mi a helyzet per ma, augusztus végén? Ugye a jelen pillanatban decemberben lesz a, vagy a tervek szerint decemberben lesz a felnőtt világbajnokság, és vagy valamikor szeptember elején lesz az UVV-nek egy közgyűlés, ahol eldől, hogy megtartják vagy nem. Ez a Nemzetközi Szövetség, ez ugye? A Nemzetközi Szövetség, igen. És jelen pillanatban a szeptember, tehát ugye a felnőtt világbajnokságon kívül még a korosztályos világbajnokságot, Európa-bajnokságot is szeretnének rendezni. Ez volt a terv. De az már, tehát a szeptember-októberi versenyek, nemzetközi versenyek, Európa-bajnokság, azok már törölve vannak. Azok már törölve vannak. Ugye a decemberi felnőtt világbajnokságnak is vannak kritériumai, mégpedig az, hogyha a nagy birkózó nemzet, például az oroszok, Irán, az Egyesült Államok, nem jelennek meg bizonyos létszámmal, tehát az azt jelenti, hogy mit tudom én... Tehát magyarul nem, ha nem tudnak minőségű világbajnokságot rendezni, akkor nem fognak rendezni. Mondom, szeptember elején, közepén lesz egy közgyűlés, és ott elfoglalni. Ez mennyire érinti a magyarokat, tudod? Mint inkább azt kérdezem, mennyire érinti az újpesti birkózókat? Ugye jelen pillanatban 4 válogatottunk van, készülnek, tehát nyilván nagyon nehéz, tehát az, hogy lesz, nem lesz, ők úgy készülnek, mint hogyha lenne. Én úgy gondolom, hogy ez így is jó, és így elfogadható, már maga az a fejben és mentálisan a felkészülés, hogy kell készülni. Én azt mondom, hogy nagyon nehéz. Pont beszélgettem a minap a srácokkal, illetve Zsanettal, hogy azért megtesznek mindent, és nagyon bíznak abban, hogy legalább egy világversenyen tudnak indulni az idén, mert ez így nagyon nehéz, nagyon eltolódott, nagyon fönntartani ezt, hogy időzőjelben tűzbe állandóan ugrásra kész lenni, ugye, hát és nincs mese, ez egy erős sport, hát itt a kondíció, a súlyok, Igen, ugye meg az, hogy mikorra csúcsosodjon ki a legjobb forma. Tehát a formaidőzítés is. Tehát, hogy... Hát ez nektek edzőknek, én azt gondolom, hogy legalább akkor a kihívás, mint a versenyzőknek. A versenyző elvégzi a dolgát, tudjuk, nagyon nehezen, nagyon, hiszen cél, nagyon messze van a cél, nem tudom, hogy miért dolgozom. Igen. Nektek meg, hát igen, nem összerakni is tudom. Úgy az edzést, hogy... Igen. De a lényeg az, hogy mint edző is, illetve mint a versenyző is úgy készül, hogy decemberben lesz világbajnokság. És akkor az újpesti birkózó csapat hogyan készül a csapatbajnokságra? Vagy az egyéni bajnokságokra? Mert arról aztán olyan csönd van, hiába lapozgattam, nyálasztam itt a verseny kiírásokat, nem láttam semmit. Igen, úgy van, hogy Magyarországon a csapatbajnokságok elmaradnak, tehát az nem lesz. Az egyéni versenyek, diákolimpia, magyar bajnokságok megtartják. A verseny kiírásban szerepel annyi, hogy ha 10 versenyző indul, most mondok egy számot, akkor az 50% jöhet kísérő, szurkoló, tehát 10 ember, hogy ez 5 szülő vagy szurkoló jöhet. A stáb úgy, lehet 5 ember a egy gyerekhez? A, nem, a 10-hez. 10-hez, tehát hogy az indulóknak a fele az lehet szurkoló. De ebben nincs benne az edző? Ebben nincs benne az edző, ugye az edző az még plusz rájön. Úgyhogy próbálják
a szövetségbe úgy igazítani, hogy jó legyen, és hogy a vírus ne terjedjen. Ne terjedjen, hát ha bár tudnánk húzni egy vonalat, hogy ez itt nem lehet átlépni, aztán maradjál ott kint. De ti húztatok egy vonalat, mert azt tudom, hogy amióta feloldották az árlatot, a karantént, tehát azóta edzéseket is tartotok és készültök. Lassan vége ugye a nyári szünetnek, kezdődik az iskola, de ti dolgoztatok. Mit lehet elmondani, hogy ha összefoglalnád, hogy a nyár hogy zajlott? Érdekes nyár volt? Igen, érdekes nyár volt. Négy napközis tábor tartottunk a birkózó gyerekeknek. Újpesten, ugye a Megyeri úton. Hát próbáltuk, ugye ne csak az edzésekkel foglalkozunk, próbáltunk nekik színes programokat szervezni, uszodába jártunk, kalandparkba mentünk, tehát kisebb gyerekekről van szó. Uh-huh. Sajnos a vidéki edzőtáborok Velencei tónál azok elmaradtak, de attól függetlenül folyamatosan voltak edzések, illetve ugye a nyár folyamán négy darab napközis tábort tartottunk. Ugye ez, hogy folyamatosan voltak edzések, táborok, ez azt vetíti elő, hogy hála Istennek nem történt fertőzés. Igen, szerencsére nem történt semmiféle fertőzés, illetve nem jelezték a szülők azt, hogy volt megbetegedés. Szerencsére én úgy gondolom, hogy ez így jó, és én abban reménykedek, hogy szeptemberben, amikor az iskola visszaáll, hogy ugye a nyár Ron ugye kevesebb gyerek megy vakációzni, és a többi kevesebb gyerek látogatja az edzéseket, de szeptembertől, amikor elkezdődik az iskola, akkor több gyerek fog tudni járni edzésre, és a versenyekre is többen fogunk tudni menni. Tehát reménykedünk mindenki, minden sportember, mindenki, aki sportolókkal foglalkozik edzőként, vezetőként, tanárként teszem azt. Reménykedhetünk abba, hogy nem jön vissza az a bizonyos bezártság, szerinted? Azért kérdezem, mert ez testközelben érint mindannyiunkat. Igen. És a sport, hát... Uh-huh. Igen. Én csak bizakodom, hogy nem jön vissza. Tehát én nagyon, nagyon remélem, hogy kiláboltunk ebből a vírusból. Ugye megteszünk mindent annak elkerülése véget, hogy ezt a teremben... Te lázmérés is van nálatok? Minden, ami előírás van? Így van, van lázmérés, ki van téve fertőtlenítőt, kézfertőtlenítő, ugye a mellékhelyiségeket amúgy is, de hogy fokozott figyelemmel fertőtlenítjük, stb. A kilincseket, akkor van különböző nyilatkozat, hogy a szülő nyilatkozik. Nem voltunk sehol. Igen, tehát nem lázas a gyerek. Nyilván ez, én úgy gondolom, hogy lázasan nem fogja senki elhozni a gyerekét, igen. Meg ha köhög. Tehát, hogy megteszünk minden óvintézkedést. Tehát ez azt jelenti, Gábor, hogy suli elkezdődik szeptember 2-án, 1-jével, akkor a sport, a birkózás az teljes mellszélességgel dübörögni fog Újpesten továbbra is. Így van, Újpesten továbbra is fog dübörögni a birkózás. Remélhetőleg jó eredményeket elérünk, ugye, mert nagyon sok versenyünk kimaradt. Igen. És most megpróbálják ugye szeptembertől decemberig az összes hétvégére betenni azokat a versenyeket, amik elmaradnak. Na most ez azért fontos az újpesti szakosztálynak, a birkózó szakosztálynak, mert a pontrendszer alapján vannak rangsorok, és ugye ötödikek voltunk tavaly, és most szeretnénk összegyűjteni annyi pontot, hogy esetleg egy szebb helyezést elérjünk az éves ranglistán. Hát akkor itt a beszélgetés végén csak annyit tudok mondani, hogy rajta gyúrjátok egymást, szerezzétek a pontokat, és biztos lesz előrelépés, és természetesen megbeszéljük a már most a randevút, hogy találkozunk. Hát még karácsony előtt, és akkor remélem, hogy sok szép eredményről be tudsz számolni, akár már majd beszélgethetünk arról is, hogy közeledik az olimpia, bízunk benne, hogy lesz olimpia is, és lesz ott újpesti birkózó is. Gábor, nagyon szépen köszönöm. Kedves nézők, ennyi volt erre a hétre az újpesti sport. Vigyázzanak magukra, de ha kérhetem önöket, néha álljanak föl,
a fotelból és sportoljanak. A viszontlátásra!